Megérkeztünk ide Tokióba. Ugye ezt már a második napunkon vesszük fel, mert annyira fáradtak voltunk az első nap, hogy örültünk, hogy arra volt energiánk, hogy itt a környéket el tudtunk menni felfedezni. Bár az idő se akarta, mert esett az eső, de szerintem így az első napra ez így tökéletes volt, mert a fények is gyönyörűek voltak az esőben. Igen, de amiért felvesszük ezt a videót, az az, hogy elmondjuk nektek, hogy sikerült bejutnunk az országba, mert ahhoz is kellenek dolgok, ugye, fel kell készülni, mikor az ember egy japán útra megy. Szóval először is otthon kitöltöttünk egy formanyomtatványt online, hogy egy QR kódot kapjunk, hogy úgynevezett 90 napos vízummal bejöhessünk ide az országba. Hasonló a szisztéma, mint mondjuk, hogyha Amerikában az ESTA-t igénylitek meg, de ez ingyen van, itt csak be kell regisztrálni előre. Igen, szóval ez megvolt mind a kettőnk részére, utána szereztünk egy SIM-kártyát, ami egy eSIM kártya volt, a Tominak a telefonjába aktiváltuk, mert mi minden útunk előtt szeretünk az adott országból, bármint hogyha Európán kívül repülünk, egy SIM-kártyát beszerezni, mert úgy nekünk sokkal egyszerűbb, hogy korlátlan internetünk, illetve telefonálásunk van. Zürichnél leparkoltuk az autót a repülőtérhez közel, 98 frankot fizetünk a parkolásért erre az időtartamra, amíg mi ott parkolunk, aztán ugye elrepültünk Zürichből az első megállónkba Münchenbe, ugye, és akkor Münchenből, müncheni csatlakozással jöttünk ide Tokióba, Lufthansa-val repültünk idefele, visszafele pedig a japán légitársasággal fogunk menni, ami ugyanahhoz a csoporthoz tartozik, mint a Lufthansa vagy a Swiss, ugye a Skylines-hoz. Igen. És hát arra is kíváncsiak leszünk majd, hogy a hazaút mondjuk a japán társaságnál milyen lesz. Igen, szóval egy hosszú út után megérkeztünk egy teljesen más világba, amit előtte eddig soha nem láttunk, csak képeken, vagy filmekben, és annyira meg voltunk lepődve, már az első hely, ahova eljutottunk, az a WC volt, ott is nagyon meglepődtünk, hogy milyen modernek, hogy szól a vízcsobogás, meg van ilyen különböző mosási funkciók, meg ülőkemelegítő, meg stb. Szóval ez is már ilyen cyber tech volt, meg az is, ahogy az ellenőrzés folyt, teljesen flottul. Ott volt a QR kódod, oda mutattad, új lenyomatot vettek, mentél tovább, utána pedig újra lecsippantottad a kódot, aztán a bőröndel át kellett menned egy kapun, ahol valószínűleg átvilágították, és hogyha ott minden rendben volt, akkor beléphettél az országba. Szóval körülbelül ez a procedúra olyan 15 percet vett igénybe. Igen, és ugye amikor kitöltöttük ezt az online formanyomtatványt, akkor az érkezés napját, a szállodát ugyanúgy meg kellett adni, mint egy ESTA-nál, illetve hogy melyik légitársasággal jöttél, mi volt a repülődnek a száma, meg hogy mikor hagyod el az országot. Kaptunk egy pecsétet is az útlevélbe amúgy, és ugye arról is kellett nyilatkozni, hogy az adott mennyiségnél, vámmentes mennyiségnél hozunk-e valamiből be többet. Szóval mi lenyilatkoztuk nyilván, hogy nem, ugye megnéztük előtt a táblázatot a japán hivatalos oldalán, hogy miket lehet és miből mennyit lehet behozni, és hát nyilván mindent rendben találtak, úgyhogy nem is volt ilyen probléma. Igen. A gyógyszerekre, meg az ilyesmikre azért vigyázni kell, hogyha mondjuk cukorbetegek vagytok, mert itt valamit nem fogadnak el, nem hozhatod be,
és akár hogyha olyan gyógyszer van nálad, akkor haza is küldhetnek miatta. De az a lényeg, hogy átmentünk ezeken a vizsgálatokon, ami tényleg 15 percen nem tartott tovább, tök egyszerű volt, semmi gyomorideg, meg semmi ilyesmi, mint mondjuk az Immigration-nél állsz sorba az Egyesült Államokban, amikor be akarsz lépni. És akkor kijöttünk, és akkor egyszerűen néztük, hogy hogyan jussunk be a belvárosba, ugye elég fáradtak voltunk, nem nagyon tudtunk aludni a járaton. Nagyon tele volt amúgy a Lufthansa gépe, és akkor utána végül is találtunk egy Ubert, és akkor Uberrel bejöttünk ide a szállodához. Sajnos a szállásunkat rögtön nem tudtuk elfoglalni, de volt lehetőség leadni a nagy bőröngyeinket, meg a kis bőröngyeinket is, és akkor csak 2 hátitáskával így elmentünk így a köztes időbe felfedezni a környéket. Igen, hát de ez a Uber se volt egyszerű, mert először a taxit néztünk, de volt ott egy hölgy, aki először kérdezte tőlünk, hogy szeretnénk-e Ubert, vagy sofőrt, és akkor mondtuk először, hogy nem, aztán a Tomi megnézte az applikációba, hogy mennyi lenne a taxi, és megmutattuk neki, hogy tudja ennél olcsóbban, és akkor mondta, hogy oké, akkor legyen annál olcsóbb, és akkor mégis egy ilyen régi tokiói taxival jöttünk be, hanem viszonylag egy ilyen luxus autóval, úgyhogy még jól is jártunk. Ja, ilyen úgy képzeljétek el, olyan ülések voltak a kocsiba amúgy, hogy majd belinkelünk ide egy képet, vagy beteszünk ide egy képet, mint a first class a repülőn, tehát ilyen konkrét fotelekbe ültünk, nagyon jó volt. Körülbelül 1 órát jöttünk a repülőtértől ide a Asakusa városrészben lévő hotelunkba, és nekünk ez is egy nagy élmény volt. Igen. És az izgalmak majd csak még most fognak jönni, de térjünk vissza először az első napra. Mivel sajnos nem lehet elfoglalnunk a szobát csak 3 óra múlva, ezért úgy döntöttünk, hogy itt elmegyünk itt a környéken körülnézni, keresünk esetleg egy szupermarketet, és átváltjuk azt a maradék valutánkat, amit még készpénzre szeretnénk átváltani. Úgyhogy most meg fogjuk nézni, hogy milyen így első benyomásra Tokió belvárosa. Rengeteg ilyen automatát, itali, illetve ételautomatát látunk itt a városban, ahogy így jövünk keresztül. És vannak itt kávék, tök vicces, hogy Asahi gyártja, ugye mi otthon Magyarországon, illetve Európában az Asahit mint sört ismerjük, de itt annak a cégnek van vize, kávéja, úgyhogy meg lehet itt is venni az utcán, hogyha éppen nem akarsz betérni a szupermarketbe. Félálomba vagyunk, és egy teljesen más világba csöppentünk bele, ahol nem értünk semmit sem, ami ki van írva, és csodálkozunk még. Próbálunk beilleszkedni az emberek közé, és sok helyen ki vannak téve a kaják, megmutatják nekünk, hogy miket lehet választani, hogy jobban el tud dönteni a kép alapján, és ne kelljen elolvasnod. Ez szerintem egy nagyon jó ötlet, hogy ki van téve, hogy fog kinézni a kaja, amit enni fog. Igen, és szerintem ez kimondottan gusztán néz itt ki. Ez egy jó helynek tűnik. Amúgy ez az Asakusa városrész, ez az egyik leghíresebb városrésze Tokiónak, legalábbis mi ezt olvastuk róla. És ez arról híres, hogy itt megismerheti az ember a hagyományos japán építészetet, amiben szeretnénk sokkal jobban elmerülni, mint amennyire itt ízelítőt kapunk belőle. Csak ahhoz ki kell, hogy pihenjük magunkat, és el kell, hogy menjünk vidékre, ami majd következik egy pár itt töltött nap után. Jobbnál jobb helyek vannak, ilyen utcai étkezdék, és itt például Kobe-sztéket lehet enni, és annyira jól néznek ki, jó ízűen esznek az emberek, szóval, hogyha éhes vagy, akkor itt van lehetőséged jól lakni is. Nézzétek meg ezt a szekeret, ezért ilyet se láttunk még. Mondjuk jó, otthon szoktam ilyet csinálni a mercével, amikor talicskával tolom be, az mégse ilyen. Szóval eljöttünk pénzt váltani egy ilyen pénzváltóhoz, ami nem automata, hiszen ugye elhozattuk magunkat a reptérről egy ilyen Uberrel, ahol csak készpénzzel tudtunk fizetni, hiszen Japánban nagyon megy a készpénz,
van egy csomó hely, ahol nem is lehet kártyával fizetni, ezért van szükségünk készpénzre. Szóval itt ennél a pénzváltónál nem lehet svájci frankot átváltani, szóval csak fontot tudtunk, ami még az előző londoni utazásunkról megmaradt, azt átváltottuk japán jenre. Szóval majd keresünk valami helyet, ahol a frankot át tudjuk váltani, ha nem, akkor meg majd szedünk le a kártyáról pénzt, hát így jártunk. Szóval ez is meg van bonyolítva annyira, amennyire csak lehet. Ilyen autót kellett volna bérelni neked. Azt mondtad, hogy ilyennel bárhova be tudnál parkolni. Igen, meg keskeny és magas, ilyennel tényleg bárhova be lehetne állni, te meg hátul ülnél, mint egy császárnő. Nézzétek, itt ez egy ilyen Liszt nevű csokis üzlet, kandírozott narancsok, meg csokival bevont mindenféle csonthéjasok vannak. Ez tök jó, hogy így itt sétálunk, csak úgy Tokiónak az utcáin, és ilyen Liszt nevű üzlet jön velünk szembe, ez ugye hát nekünk magyaroknak elég kedves. Hogyha esetleg ti sem tudtátok volna, akkor ezek az emberi erővel húzott kiskocsik, ezek a riksák, amik a 19. században jelentek meg Kiotóban is, itt Asakusa városrészben, Tokióban, ami azért is népszerű, mert a turistákat ezzel szokták szállítani, az olykor öltönybe vagy japán népi viseletbe öltözött fiúk közben mesélnek és betekintést engednek a japán város részekbe, illetve a kultúrákba egy ilyen kis túra keretében, és azért is népszerű, és azért is terjedt el, mert sokkal gyorsabb, mint a gyaloglás. És nagyon sokan beöltöznek ilyen hagyományos népi öltözékbe, és ezzel járják be az utcákat, főleg a turistákat láttuk eddig így beöltözve. Na de most nézzük meg a másik oldalon, mert itt is van egy hagyományos japán étterem, már sokadikat látjuk, és nagyon jól néznek ki a kaják. Legjobb dolog, hogy frissen készítik el, friss tésztával, zöldségekkel, friss hússal. Nézzük meg, mennyibe kerül. Te melyiket ennéd meg most azonnal? Most azonnal én ezt. Te? Én is azt. És akkor ide is értünk Asakusa egyik leghíresebb látnivalójához, a 7. században épült Senzoji templomhoz, ez egy buddhista templom, és azt érdemes róla tudni, hogy évente több millió turistát vonz, mint látjátok, nagyon sokan vannak itt. Két halász megtalálja itt a Sumida folyóban a buddhista könyörületességének a szobrát, az istennőjének a szobrát, és ennek a tiszteletére építették ezt a templomot. A szobor, amit találtak a folyóban, hivatalosan nem látogatható, de máig itt őrzik. A leghíresebb kapuja ennek a buddhista templomnak ez a viharkapu, az úgynevezett viharkapu, aminek a legjelentősebb motívuma a középen lógó vörös lampion. Oda a Hondóba, azaz a főcsarnokba úgy érdemes bemenni, hogy előtte itt a füsttel megtisztítod magad, és úgy mész be imádkozni Kanon istennőhöz könyörületességért. Meg lehet teljesen tisztulni, közben én itt szenvedek a kabáttal, és meg lehet mosni a kezedet. Menjél te is, tisztuljál meg! Na menjél, tisztuljál! Mit csináljak? Csak így öntsem magamra? Oda néz, hogy tisztul a kicsike. És megyek, befüstölöm magam. Most teljesen meg fogunk tisztulni. Igen, megmostuk a kezünket, beszívtuk a füstöt, és ez itt fönt pedig, ahogy a Merci is említette, a Hondóban, a szentély, ahova a megtisztulás után imádkozni, fohászkodni járnak az emberek. Most pedig
a japán kertbe. És ahogy kijöttünk a japán kertből, van itt egy ilyen fedett bevásárló utca, azért is jó, mert most elerett egy picit az eső, és így nem ázunk meg, mert nincs most jelenleg nálunk esernyőm. És annyira finom illatok lengik be ezt az utcát. Most olyan illat van, mint a kürtös kalácsnak az illata. Igen, nagyon finom. Itt mellettünk pedig egyenruhában a kisiskolások vásárolkodnak valami itókát. Bubble tea? Vagy fagyit, nem tudjuk. Mit kérdeztél előbb, hogy van-e kisbicska is? Igen. Szamuráj kardok között? Ez a kisbicska. Itt. Egy 10 centis tör. Jó lesz? Nem. Szalonnához? Nem. Ezek az olcsóbbik szamuráj kardok, és amik itt az üzleten belül vannak, ezek a drágábbikak. 22.500 yen volt a legdrágább az üzletben, az olyan 150 euró körül van. Ennek 4.2-es az értékelés, a 700-on értékelték, a másikat meg 4.3100-ra. Gyere, nézzük meg mindkettőt. Neked is volt régen moncsicsid? Nem, nekem nem volt. Szegény. Nekem volt 2 is. És még mindig megvannak. Tényleg? Aha. Nem is mutattad Majd a megmutatom. Moncsicsi gyűjteményedet. Itt egy szlovák zászló, nézd. Itt. Már nagyon régen otthonról kinéztünk kaját, hogy mit fogunk megkóstolni, hogyha itt vagyunk, és most találtunk egy helyet, ahol meg tudjuk kóstolni. Szóval az egyik az ez lesz nekem, ez rizssel, ilyen kacudon, majd megnézzük mi az. A Tomi pedig egy levest szeretne, ezt a rámen levest. Szóval ez már szimpatikus volt, hogy bejöttünk, rögtön étlap, és hoztak egy pohár vizet. Milyen jó! Megkaptuk a katsudonkat, ami egy hagyományos japán étel. Ugye van a katsu, az egy sertés rántott húst jelent, a don pedig azt, hogy a rizst magát. Alul van a rizs, és fölötte pedig a rántott hús. Szóval a Tomi is megváltoztatta a véleményét, mert látta, hogy milyen jól néz ki, és akkor végül ő is ilyet rendelt. Kaptunk egyébként még kéztörlőt is, a számlát az asztalra tették, de úgy, hogy letakarták, hogy ne érezzük magunkat kellemetlenül, és a végén majd fizetünk. Kicsit feltöltöttünk energiával, nagyon jó volt a kaja, mindkettőnknek ízlett, úgyhogy ajánlom nektek ezt a helyet is, ahol most voltunk, de bármelyik helyet, ami jó értékelésű. Az első, amin meglepődtünk, ezek a fura autók. Mi például egy ilyen taxival jöttünk be, csak fekete volt, és olyan luxus volt. De nézd meg milyen ülés van belül. Konkrétan fotel, és hátul is néztük, és ott ültünk, és nagyon kényelmes volt, bár csak a repülőn is ilyen kényelmes ülés lett volna. És megint visszatértünk ide a templomhoz, elsétálunk mellette, aztán megpróbálunk bemenni a szállodába, mert már körülbelül 2:30 van. És 3-tól el lehet foglalni.
Végül csak kivártuk a 3 órát, és most megyünk föl a szobába. Na mindegy, az a lényeg, hogy végre itt vagyunk. Most, hogy egy kicsit felfrissültünk, megmutatom a hotelszobát. Ez egy 20 négyzetméteres hotelszoba, egy kicsivel nagyobb, mint az átlag, mert itt jellemzőek ezek az üzleti hotelek, az úgynevezett apa hotelek. Azok körülbelül 10 és 15 négyzetméter közti szobákat adnak ki, és mégsem kapszula hotel, szóval egy kényelmes hotelszobád van, rendes fürdőszobával, annyi, hogy kicsi. Ez meg egy kicsivel most nagyobb, mert ez nem ilyen üzleti hotel, hanem ez ilyen kifejezetten a turisták számára van. Na de nézzük meg a fürdőszobát. Szóval elsőre azt tűnik fel, hogy ha ide bejövünk, hogy teljesen más a WC az otthoni megszokottnál, mert a japánok oda vannak ezek a cyber-tekes dolgokért, és hát a WC is tulajdonképpen egy mondhatni okos WC. Ez például nem minden funkcióval van ellátva, de lehet választani 3 fajta öblítés közül, hogy húzod le, hogy hogyan mosod ki a dolgokat utána, és például a reptéren a WC-ben volt még olyan funkció is, hogy melegített volt az ülőke, plusz még szólt egy ilyen kis csobogása, hogy érzékelte, hogy bent vagy, hogy könnyebben menjen neked a dolog, úgyhogy ez is egy olyan furcsaság volt elsőre, illetve, hogy általában a hotelekben vannak kisebb kádak, mert a japánok nagyon szeretnek kádfürdőt venni, megtöltik a fürdőkádat, és akkor előtte lezuhanyoznak, és általában nem egy ember szokott fürdeni, hogy ne pazarolják a vizet, hanem mondjuk, ha egy család van, akkor többen megfürdenek, és az a lényege az egésznek, hogy egy hosszú és fárasztó nap után lelazuljanak, ellazítsák az izmokat ezzel a kádfürdővel, úgyhogy ez is egy érdekesség. És tulajdonképpen az egész kabin itt, hogyha becsukom ezt az ajtót, akkor ez az egész itt egy zuhanykabin, és akkor itt van mellette a kád, hiszen lejjebb vagyunk egy jó 5-10 centivel a fürdőt, illetve a WC-nek a szintjétől, és akkor itt tényleg tök jól le lehet zuhanyozni, és nem kötelező a kádba beleállnod. És most pedig elindulunk egy esti sétára, igaz, hogy esik az eső, de hát hoztunk esernyőt. Az esti sétát úgy értettem, hogy 5 óra van, és tök sötét, minthogyha este lenne, és akkor most gondolkozunk éppen, hogy merre fogunk elindulni, amihez nem kell tömegközlekednünk, de mégis valami érdekes dolog. És akkor szerintem ugyanarra fogunk most menni, amerre még a szállás elfoglalása előtt elsétáltunk, mert ott végig tető van, és most nagyon esik az eső. Igaz, hogy egy kis esernyőt hoztunk, de legalább hoztunk, mert jó, ha van, és hogyha megnézitek, akkor itt elég sokan vannak bent a tető alatt, úgyhogy mi is most ide bemegyünk. Amúgy néztük az időjárás jelentést, és körülbelül holnap hajnalig fog esni az eső, és hogyha nagyon mázlink van, és bejön ez a mendemonda, akkor holnap már nem így kell sétálnunk ilyen esőbe, hanem tudunk rendesen várost felfedezni. Azért ez is milyen, nézzétek meg, bementek a munkások dolgozni, de le kellett, hogy vegyék a cipőjüket. Ben voltunk ebbe a Don Quixote nevű boltba, ebbe a diszkontáruházba. Sajnos a mikrofon nagyon elázott, így tolmácsolok.
Szóval bent voltunk az áruházban, ami körülbelül 5 szintes volt, és rengeteg minden volt ott. Voltak ott bőröndök, órák, elektronikai dolgok, animék, egy élelmiszer volt tele furcsaságokkal, mint például polip, meg kis szárított halacskák, és ez nekünk így elsőre nagyon furcsa volt, és annyi impulzus ért minket hirtelen, hogy csak úgy kapkodtuk a fejüket, és majd szeretnénk több mindent megkóstolni, és megmutatni nektek is. Most már olyan vagy, mint egy japán. Japán halacska. Azért akármennyire is szorít sétálni, hogy szakad az eső, de megadja ennek a városrésznek a báját, és annyira felerősíti ezeket a szép színeket, ezeket a lámpásokat, amitől az embernek még inkább japán hangulata lesz. Azért srácok itt fel vannak készülve erre a heves esőzésekre, hiszen mindenki kihúzta a kis ponyváját, hogy ugyanúgy lehessen kint ücsörögni. Amúgy abszolút nincsen hideg, ilyen 18-20 fok körül van, csak éppenséggel szakad az eső. Kint itt vagyunk a templomnál, és nagyon szépen ki van világítva, érdemes ide este is eljönni. És tényleg gyönyörű ez a rész. Nekem nagyon tetszik, hogy ezek a japán írásos lampionosok egyesével ki vannak világítva, ezek is megadják még így ennek az egész környéknek a hangulatát. És az eső ellenére is nagyon sokan járnak errefele most is. Amúgy itt mutattuk nektek ezeket a jól felszerelkezett kis helyeket, átlátszó ponyvákat. Hát ez itt a Hopi Street amúgy, és ami arról híres, hogy a sörhelyettesítő italt kóstolhatjátok meg ezekben az úgynevezett izakajákban, azaz japán kocsmákban, és nem csak jókat ihattok, hanem jókat ehettek is, úgyhogy ha itt jártok az Asakusa városrészben, ide a Buddha templomhoz közel, akkor mindenképp látogassatok el legalább körülnézni, de nem fogjatok csalódni akkor sem, hogyha éhesek vagytok és enni akartok egy jót. Szóval ezeket vettük, itt van itt banános, mocsi, különböző ilyen tésztás, ilyen ételek, amit meg fogunk most mindjárt egyet kóstolni. 3 fajta sört vettünk, az Asahit azt ismeritek, ugye az ez a Super Dry, akkor van itt ilyen München stílusú Asahi, ezt meg fogjuk kóstolni, meg ugye a Sapporo, az is egy elég híres, ismert japán sörmárka. És közben eszegetjük a banános mocsit. Nagyon furán néz ki, nagyon fura állaga van. Csokival vagy kakaóval van bevonva. Ugye az első íz az, amikor beveszed, egy kicsit keserű. Aztán, hogy így eszed, igen, lágy banáníz van. Nyúlós. Nagyon, amúgy fura, de nagyon finom. A szakácsmester főz. Ja, azt írja, hogy húha. Amúgy nem szoktunk ilyeneket venni, de megkóstoljuk, hogy milyen mégis. Hát nagyon sokan eszik ezt. 10. És mennyit kell várni? 4 vagy 5 percet. És milyen ízű? Nem tudom. Japán ízű. Na, jól összekevertem. Jó leveses az állaga, van benne csomó tészta. Így néz ki. Ez bouillabaisse ízű. Igaza volt a Mercinek, azért van rajta a francia zászló. De finom. Jó. Egyszer ezt is meg lehet enni, vagy ki lehet próbálni. Meg tök jó, hogy van ilyen választék, hogyha például útközben vagy, akkor nem találsz éttermet, vagy nem akarsz annyi pénzt költeni, akkor ez is tök jó, hogy ilyet tudsz enni. Végre kipihentük magunkat, úgyhogy most újult erővel nekiindulunk a városnak, de ezt majd a következő részben fogjátok látni, úgyhogy tartsatok velünk akkor is, és érdemes csatornatagnak is lenni, mert vásárolni fogunk az út során, és ki fogjuk sorsolni a tagok között ezeket a dolgokat. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok!